Na sziasztok! Én C. Rajvi vagyok, és itt van velem. Sziasztok, én Almikúa vagyok, és itt van velem. Rajvi. Ő is egy nagy youtuber. Na, a mai videóban egy ilyen kis kémiai kísérletezés lesz. Sósavat fogunk összeönteni, vagyis hát összerakni ilyen kis alumínium darabokkal. Ez 20 darab alumínium golyó, és hát meglátjuk, hogy mi történik. Nagyot fog robbanni. Ja, dobjuk össze, segíts meg. Mit csinálja? Hát, tedd bele, basz. Ez egy nagyon érdekes kísérlet. Ajánlom mindenkinek otthon. Főleg gyerekeknek, valószínűleg ez a videó YouTube Kidsre is fő fog kerülni. Na, indítsd a stoppert. Elindítjuk a stoppert. 4 perc, amíg főrobban. Most már élesítve van a dolog. Be tudod, te is húzd meg, hogy baj legyen. Igen, és akkor úgy, hogy lássátok. Na most, ami a lényeg, hogy 4 perc múlva elkezdi a sósav szétmarni az alumíniumot, és ilyen fekete löst lesz. Most robban Ilyen gáz. De nem robban fel egyből, pont azt akarom mondani, hogy ezt meg lehet csinálni, mert ilyen fekete löst lesz, és az bugyog, és füst lesz, és akkor a nyomás miatt szétrobban a palack. Na most nem mindegy, hogy milyen sósavat használtok, mi ezt szoktuk, mert ez aránylag sok százalékos, igen, ez 20%-os sorda. A többi az nem olyan jó. Ja. Nagyon izguló. Ja. Most azért nem szoktam mutatni az arcát a YouTube videóban, mint látjátok, volt egy ilyen kis motoros balesete. De nem néz ki olyan rosszul. Úgyhogy ja, hát most egy értelmes videóban értelemszerűen itt most vágás lenne, de mi vágjunk? Ne vágjunk, ne. Na, bármi kérdésetek van, tegyétek. Kommentbe lehet írni. Ja, írjatok a kommentbe. Ja, Nagyon várom. figyeljük a csetet. Fog történni. Na most az, hogyha több alumíniumot tesztek bele, az nem feltétlenül gyorsítja fel a dolgokat, egyébként ez az érdekes benne. Mivel ugyanúgy egy ideig tart, amíg szétolvad. De hát én 20-at szoktam beletenni, meg mint látjátok nagyjából ennyi sósavat. De igazából mindenből kevesebb is elég, csak így biztos. Itt most már lehet látni egyébként, pár helyen kicsit bugyog. Olyat láttam pár buborékot. Mutatjuk, akkor nézzük. Ja, a kamera néz. Hát egyelőre még nem olyan érdekes. Azt ajánlom, hogy Coca-Colás termékekbe tegyétek, mert az nagyon vastag alumínium. Na még egyszer ennyi idő és robban a bomba. Ha ti is izgultok, lájkoljátok be. Iratkozzatok fel, támogassatok. Egész jó. Azt, hogy most ez milyen kémiai reakció, azt nem tudom. Most akit érdekel, az keressen rá. Próbálja ki. Ja, próbálja ki, és hát ha rájön. Na, most már nézd csak, most már jött bugyog, látod? Ajaj. Ajaj, itt balhé lesz. És tök érdekes, nem? Hogy milyen szép. Még nem döntöttem el, hogy aha, nézd már, az mi van ott oda szarva. Na mindegy. Pont egy kit. Ja, úgyhogy azok az emberek, akik nem iratkoztak rám, így néznek ki. Na, 1 perc múlva robbanunk. És lehet, hogy inkább 10 másodperc. Hát, igazából nem, mert mondom, nagyon látványos, és látjátok most már azért, várja, úgy kéne, hogy ráfókuszáljon. Hát nem nagyon látszik, szerintem. De látjátok, hogy bugyog, azért ott picit látszik, hogy mozgás van. 1 perc oda-vissza lehet, de hát lehet, hogy 3 percnél robban, lehet, hogy 5 percnél, mi mindig 4 Jó. perccel szoktunk számolni, hogy élve. Nem tesszük le? Nem kerek 4 perc, azt mondom, én látom, hogy mikor van balhé. Most még nincs. Amit ajánlok, hogy tegyetek rá egy ilyen horpadást, ezt elfelejtettem mondani. Bele, nem? Igen, de hogyha elkezd dagadni, akkor ez ki fog pattanni. Jaha. És akkor így, amikor kipattan, akkor tudjátok, hogy balhé lesz. Na most ezt be lehet tenni ágy alá, ilyesmi. Ez jó kis ilyen Ha prank. meg akarjátok szivatni a tesótokat, Kis tesót, nagy tesót egyaránt. az ágy alá rakjátok. Nagyon jó. Úgyhogy igen.
Hát, ugye mióta megy? 4 perc, leállíthatod a stoppert. Mint látod, most már látod, hogy habzik. De persze még. Mint látjátok, már habzik a dolog. Ahogy mi is fogunk. Habzik, és nem kellett sok idő. Ja, mi is fogunk mindjárt habzani. Úgyhogy most picit várunk. Nem az asztalon fogom, lefogom. Jó, oké. Várjál, ez így látszik, jó. Na srácok, ez robbanni fog. Na, de most mit csinálj? Nem megyek közelebb. Én nem akarok ehhez közel menni. Várjál. Már füstöl. Jó. Látjátok, fekete az alja, és talán. Jó, talán, látjátok, nem marja szét a feje. Valaki más is robban. Remélem fölrobban, néha nem robban föl, tudod. Na, szerintem ez nem fog fölrobbanni. De miért nem robban föl? Na mindegy. De nem, hát már látod, már elment a izé. Jó, akkor most menjél. Mit? Rázogod meg. Dehogy rázom! Na hát srácok, remélem tetszett ez a mai videó. Sajnos a robbanás az most elmaradt. Ez nagyon ritkán fordul elő, javarészt akkor, amikor túl erős a palack. Hát jó, A Szent Királya az jobban fő szokott robbanni, meg ilyenek. besültünk. Ja, de hát ugye majd 1000 feliratkozónál fölrobbantok ebből többet. Hát majd újra lehet próbálni valamikor, de egyébként ez